Amikor egy utazással kapcsolatos videót készítek, általában relatív könnyű dolgom van, ugyanis annak 90%-át többnyire a saját tapasztalataim alapján össze tudom állítani. Attól viszont, hogy vettünk egy házat az Azori-szigeteken, távolról sem érzem úgy, hogy a téma szakértőjévé váltam volna. Mivel a legtöbb nyitott kérdésre az interneten sem találtam választ, felvettem a kapcsolatot helyi ingatlanosokkal és ott élő külföldiekkel, akik nagyon sokat segítettek abban, hogy ez a videó végül elkészülhessen. Amennyiben téged is érdekel, hogy vásárolhatsz ingatlant a szigeteken, vagy úgy általában Portugáliában, kérlek tarts velem ismét. Ahogy azt már a korábbi videóimban elmondtam, az Azori-szigetek egy csodálatos kis földi paradicsom az Atlanti-óceán közepén. Érintetlenségét nagyrészt annak köszönheti, hogy 10 évvel ezelőttig gyakorlatilag nem volt turizmusa, mivel a fapados járatok megjelenése előtt drágább volt Európából odautazni, mint Amerikába. Mára már relatív olcsón bárki eljuthat a szigetekre, de ennek ellenére a turista dömping továbbra sem jellemző. Éppen ezért az ingatlanok, és úgy általában az élet is még jóval olcsóbb arrafelé, mint Nyugat-Európa más részein. Ez azt jelenti, hogy nagyjából az itthonihoz hasonló árakon lehet egy házhoz hozzájutni. Persze ott is ugyanúgy vannak olcsóbb és drágább régiók, mint nálunk, vagyis vannak olyan helyek, ahol a budapesti árszínvonala jellemző, és van, ahol már a bibickocogói árakon kaphatsz egy házat. Számszerűsítve ez azt jelenti, hogy 15 000 és 1,5 millió euró között válogathatsz kedvedre, vagyis nagyjából 6 és 600 millió forint közötti intervallumban. Nagyon fontosnak érzem megjegyezni, hogy ott a szegénység és a bűnözés között semmiféle összefüggés nincs, tehát az olcsóbb régiókban ugyanolyan tökéletes a közbiztonság, mint a legdrágább részeken. A szigeteken nem csak hogy no-go zónák, de még rossz környéknek számító részek sincsenek. A helyiek mindig és mindenhol úgy viszonyulnak hozzád, ahogy te hozzájuk. Ha kedves vagy velük, ők is azok lesznek, ha pedig tahó módon viselkedsz, tőlük sem várhatsz mást. Egy adott térség árait számtalan dolog befolyásolja. Értéknövelő tényező az óceán közvetlen közelsége és a jó panoráma. Ha a környéken sok bolt, kávézó és étterem található, közel van a központhoz, iskolához vagy óvodához, az szintén növeli egy ingatlan értékét, tehát ilyen téren nagyjából hasonló a helyzet, mint itthon. Olcsóbbnak a külterületek és a városoktól távolabb eső részek számítanak, illetve az óceántól messzebb fekvő települések. Itt persze ne hatalmas távolságokra gondolj. Már az is jelentősen csökkenti az árat, ha a kiszemelt házikó 1-2 kilométerre van a parttól. A mi házunk például egy kimondottan olcsó övezetben fekszik, egy kis település fölötti domboldalon. Légvonalban mégiscsak 1300 méter az óceán, és alig 4 kilométer Angra történelmi belvárosa, ami kocsival egy nagyjából 10 perces utat jelent. Mielőtt rátérnék a vásárlással kapcsolatos tudnivalókra, hadd mondjak néhány szót az ottani ingatlan helyzetről. Az eladó házak állapotának tekintetében meglehetősen vegyes a kép. A legolcsóbb kategóriába a romként hirdetett házak tartoznak. És itt a romot szó szerint kell érteni. Ez általában azt jelenti, hogy csak a falak állnak, nincs tető, nincsenek nyílászárók, és gyakran már a gaz is benőtte az egész épületet. Az én megítélésem szerint ezek felújítása akár többe is kerülhet, mint egy újat építeni, ezért szerintem nincs sok értelme egy ilyet megvásárolni. Már csak azért sem, mert üres építési telkeket is lehet találni már 10 000 eurótól. Az egyik ottani ingatlanos szerint egy új ház építését a generálkivitelezők igénytől függően 800 és 1200 euró közötti áron szokták vállalni négyzetméterenként. Ebben az árban benne van minden az első kapavágástól a kulcsra kész állapotig. A következő kategóriában nálam a nagyon rossz állapotú, erősen felújítandó házak tartoznak. Ezek nagyjából 25 000 eurótól indulnak, de hogy egy jót találj, egy kis szerencsére is szükség van. Ugyanis ezek a legkeresettebb ingatlanok, és általában pillanatok alatt gazdára is találnak. Mi is egy ilyen házat vettünk meg. Nagy mázlink volt, mert aznap, amikor a szigetre érkeztünk, 2 új hirdetés is megjelent. Mindkettőt megnéztük, és még aznap visszajeleztük az egyiknek a vásárlási szándékunkat.
Másnapra a másik hirdetés is eltűnt, tehát valószínűleg azt is azonnal eladták. Nagyjából 2 éve napi szinten figyelem a hirdetéseket, és az a tapasztalatom, hogy átlagban havi egy ilyen alkalmi vételnek tűnő ajánlat szokott felbukkanni, és ezek a legritkább esetben vannak fönn 48 óránál tovább. Néha olyan is előfordul, hogy hónapok óta hirdetett ingatlanok árát csökkentik le drasztikusan, akár 50%-kal. Hogy lehet ezekre gyorsan lecsapni, akár itthonról is, arról majd egy kicsit később még fogok beszélni. A harmadik kategóriába én a közepes állapotú házakat sorolnám. Nagyjából ebből van a legtöbb. Ezek 50-60 ezer eurótól indulnak. Többségük azonban ugyanolyan jelentős felújításra szorul, mint a rosszabb állapotúak. Ha a 2 utóbbi kategória között vacilálsz, mindig tartsd szem előtt, hogy egy közepes állapotú csempét leverni a falról pontosan ugyanannyiba kerül, mint egy teljesen rosszat. Vagyis ha úgyis renoválni kell, anyagilag sokszor jobban jöhetsz ki, ha egy kicsit lepukkantabb házat veszel kiindulási alapnak. És természetesen a piac csúcsán a jó állapotú, felújítást szinte egyáltalán nem igénylő házak találhatóak. Áruk ennek megfelelően 100-150 ezer eurótól kezdődik. Még ezekben is előfordulnak időnként apróbb szépséghibák. Például a szigeteken nem számítanak értékcsökkentő tényezőnek a belső falakon lévő zöld foltok és a felhólyagosodott festék. Ez a jelenség szinte minden olyan épületben előfordul, ahol nincs állandó légkondicionálás. Ez általában nem vizesedésre vagy beázásra utal, hanem egyszerűen a levegő magas páratartalmának köszönhető. A szigeteken az 50-60 évnél régebbi házak többnyire vulkáni kőből, az ennél újabbak pedig különböző fajta téglákból vagy simán csak betonból épültek. Fából készült házat egyet sem láttam. Hőszigetelést nem alkalmaznak sehol sem. Valójában szükség sincs rá, mert egész évben 15 és 25 fok között van a napi átlag hőmérséklet. Éppen ezért a legtöbb házban nincs kiépített fűtésrendszer, és a légkondi sem túlzottan elterjedt extra. Ahol mégis van klíma, többnyire ott is csak párátlanításra használják, nem pedig hűtésre vagy fűtésre. A szigeteken mindenhol van víz, villany és csatorna, de vezetékes gáz nincs. Főzéshez villanytűzhelyt vagy palackos gázt használnak. Mivel fagy soha nincs, ezért a közművek bekötése sokkal egyszerűbb, mint nálunk. A vízórát ugyanúgy a külső falra szokták szerelni, mint itthon a villanyórát, és sokszor a vízvezetékeket is a falon kívül a szabadban vezetik. Napelemeket nagyon kevés házon láttam, de a használati melegvíz felfűtésére szolgáló napkollektor annál gyakoribb. Csak mint érdekességet említem meg, hogy bár sokkal gyakrabban esik az eső, mint nálunk, a legtöbb háznak még sincs esőcsatornája, hanem a vizet simán hagyják lefolyni a tetőkről. Mindebből az következik, hogy a felújítás jóval alacsonyabb költséggel jár, mint itthon. A szigeteken a bérek sem magasabbak, mint nálunk, tehát még az sincs, hogy amit megspórolsz az anyagon, azt kifizeted a drágább munkadíjra. Mi 2023 második felére tervezzük a felújítást. Ha elkészült a tapasztalatokról, mindenképpen be fogok majd számolni. És akkor most már tényleg rátérek a vásárlás menetére. Jó hír számunkra, hogy Európai Uniós állampolgárként pontosan ugyanazokkal a feltételekkel vásárolhatunk Portugáliában házat, lakást, nyaralót vagy akár termőföldet, mint a helyiek. Ha szeretnél tájékozódni az eladó ingatlanokról, akkor az idealista.pt oldalon érdemes nézelődni, amit akár appként is letölthetsz a telefonodra. Ez a legnagyobb portugál ingatlan kereső oldal. Szerencsére van benne nyelvválasztási lehetőség is. Bár magyarul pont nem tud, de angolul, németül és még egy számos más nyelven meg tudja jeleníteni a találatokat. Először azt kell kiválasztani, hogy melyik térségben szeretnél házat nézni. Rákereshetsz a teljes Azori-szigetekre, de kiválaszthatsz egy konkrét szigetet is, vagy akár még tovább szűkítheted a keresés helyét. Sőt, akár választhatsz más régiót is, bárhol Portugáliában, beleértve Madeirát is. Arra is van lehetőség, hogy a térképen bekarikázz egy részt, és akkor csak az ezen belüli ingatlanokat mutatja.
Az oldal talán egyetlen hibája, hogy nem kezeli külön a telek és a rajta álló ház méretét. Van olyan hirdető, aki az egyiket, és van, amelyik a másikat adja meg összterületként. Sokat nem szeretnék az oldalról beszélni, mert pont úgy működik, mint bármelyik más kereső oldal. Talán csak még egy apróság. A találatoknál a T a szobaszámot jelenti, tehát ha azt látod, hogy T3, akkor egy 3 szobás házról vagy lakásról van szó. Ha megszületett az elhatározás, hogy veszel egy házat az Azori-szigeteken, egyszer mindenképpen ki kell utaznod. Ez már csak azért sem árthat, mert szerencsésebb a saját szemeddel is meggyőződni arról, hogy hol fogod elkölteni a pénzedet. Ennél azonban sokkal fontosabb, hogy néhány dolgot csak személyesen lehet elintézni. Az első lépés, hogy szükséged lesz egy portugál adószámra, vagyis NIF számra. Ilyet bármelyik helyi adóhivatalban kérhetsz. Ez nem kerül semmibe és nem jár semmilyen további kötelezettséggel. Pusztán annyi történik, hogy bekerülsz a nyilvántartásba, mint potenciális adófizető. Az ügyintézés nagyjából annyi időt vesz igénybe, amíg a hivatalnok kisilabizálja az adataidat az igazolványodból. A procedúra végén kapsz egy A4-es lapot, melynek a bal felső sarkában található az új adószámod. A második lépés bár nem kötelező, de nagyban megkönnyíti a további ügymenetet. Ez pedig egy bankszámlanyitás egy helyi bankban. Itthoni bankból pénzt kiutalni ugyanis elég körülményes, mivel az azonnali utalás csak belföldön működik. Országhatáron túlra 24 óra az átfutási idő, de ez is csak a bank nyitvatartási idejében. Mi például a foglalót magyar idő szerint péntek délután 6 óra körül utaltuk el, ami csak kedden érkezett meg az eladó számlájára. Mivel a portugál szabályok szerint az adásvétel a foglaló készhezvételétől számítódik, ezért a két időpont között akár másnak is eladhatta volna a házat. További probléma, hogy kint nem a 3x8 karakteres bankszámlaszámot használják, hanem kizárólag az IBAN számot. A magyar IBAN viszont 28 karakterből áll, míg a portugál csak 25-ből. A legtöbb ottani online fizetési felület nem is engedi ennél több karakter megadását. Az adásvételi szerződés megkötésének a napján az illetéket is azonnal kiszabják, aminek a fizetési határideje szintén aznapra szól. A befizetés legegyszerűbb módja, hogy bármelyik ATM-be bedugod a kártyádat és kiválasztod az adófizetés lehetőséget. Csak hogyha nem Portugáliában kiállított a kártyád, ez az opció meg sem jelenik. Később mindenképpen szükséged lesz egy portugál bankszámlára, mert még a közműveket sem tudod enélkül utalással fizetni, tehát célszerű ezt minél előbb elintézni. A harmadik lépés, hogy kelleni fog egy jogi képviselő. Nekünk az ingatlanügynökünk ajánlott egy fiatal ügyvédet, akinek arra adtunk megbízást, hogy az adásvétel során, sőt azon túl is a nevünkben mindenben eljárjon. Erre azért volt szükség, mert a szerződés aláírása 2 lépcsőben történik. Első körben aláírják a szerződő felek a papírokat, ugyanúgy, mint itthon. Ekkor történik meg a foglaló kifizetése is. Nagyjából 1 hét múlva viszont közjegyző előtt kell azt hitelesíteni, és kifizetni a vételárból fennmaradó részt. Mi ekkor már nem voltunk jelen, ezért ezt már a jogi képviselőnk intézte helyettünk. Őt bíztuk meg a ház nevünkre íratásával, a közművek átírásával, sőt még a házunk engedély nélkül épült részének a legalizálásával is, de erről majd egy kicsit később fogok beszélni, mert ez egy elég gyakori probléma a szigeteken. De mielőtt tovább mennék, egy gyors kérés. Bizonyára te is sejted, hogy ezeknek a filmeknek az elkészítése rengeteg időbe és pénzbe kerül. Ha van rá lehetőséged, kérlek segítsd a munkámat a videó alatt található köszönetgomb megnyomásával. Ezzel támogathatod a következő filmek elkészítését egy általad választott tetszőleges összeggel. Ha anyagilag nem szeretnél hozzájárulni, már az is óriási segítség, ha feliratkozol a csatornámra, nyomsz egy lájkot, és megosztod másokkal is ezt a videót a Facebookon. Segítségedet nagyon köszönöm. Itthon, ha egy ügyvédnek szeretnél megbízást adni valamire, akkor azt a megbízási szerződést ő maga szokta elkészíteni. Portugáliában ehhez szükség van egy külsős ügyvéd bevonására is, mert szerződőfél nem lehet a szerződés elkészítője.
Ezért a másik ügyvédnek 56 eurót fizettünk, a jogi képviselőnk pedig ügyintézésenként 20 eurót kért. Ebben az árban benne van a szükséges papírok kitöltése, az online vagy offline benyújtása, vagyis minden hivatali ügyintézés. Ott is van egy az itthoni ügyfélkapuhoz hasonló rendszer. Ennek kezelését is a jogi képviselőnkre bíztuk, így ő értesít minket e-mailben, ha valami tennivalónk lenne. Ezen kívül rengeteg olyan dologban is segített nekünk, amire megbízása már ki sem terjedt. Sőt, megtakarított nekünk legalább 5000 eurót is, de erről szintén kicsit később. Őt egyébként szívesen ajánlom bárkinek, aki ingatlant szeretne vásárolni Terceirán. Mivel a portugál törvények nem teszik lehetővé, hogy ügyvédként nyilvánosan bemutatásra kerüljenek az adatai, ezért ahhoz nem járult hozzá, hogy a videóban elmondjam a nevét és az elérhetőségét, de ahhoz igen, hogy azt bárkinek privátban megadjam. Úgyhogy ha komolyak a vásárlási szándékaid, és úgy hozná a sors, hogy te is Terceira szigetén vennél házat, dobj egy e-mailt a gazdaságosutazó@gmail.com címre, és elküldöm az elérhetőségét. Sőt, most már létrehoztam egy oldalt a Facebookon is Gazdaságos Utazó néven, és oda is szeretettel várok mindenkit. Remélem hamarosan ott is jó sokan leszünk, és tudjuk segíteni egymást utazással kapcsolatos tanácsokkal. Az összes elhangzó linket természetesen most is megtalálod a videó leírásában is. És ha már a szerződések szóba kerültek. Gondolom nem kell magyaráznom, hogy miért nem szabad aláírni semmit úgy, hogy annak tartalmával nem vagy pontosan tisztában. Ez fokozottan igaz egy ingatlanadásvételi szerződésre, amiben akár egy életmunkájával megkeresett pénzösszeg sorsáról is dönthetsz. Portugálul mi sem beszélünk, ezért erre a problémára ki kellett találni valamit, mivel értelemszerűen minden szerződés portugálul készült. Bár 150 euróért kérhettünk volna hivatalos angol fordítást, ez jelentős időt vett volna igénybe. Ehelyett egy sokkal egyszerűbb, ráadásul ingyenes megoldást választottunk. A szerződések anyagát elkértük szerkeszthető formátumban, és a szöveget egyszerűen bemásoltuk a DeepL Translate fordítóba, és így már magyarul olvashattunk végig mindent. Azok számára mondom, akik esetleg ezt nem ismernék, hogy a DeepL sokkal pontosabban fordít, mint mondjuk a Google Translate. Korábban megemlítettem az engedély nélküli házrészeket. A szigeteken 1951-ig nem létezett semmilyen építésügyi előírás, tehát nagyjából mindenki akkora házat építhetett magának, amekkorát csak megálmodott. Természetesen ezek a házak a szabályozás bevezetése után is fennmaradhattak. Azóta viszont a nagyvárosok belvárosait leszámítva mindenhol 25% a telkek maximális beépíthetősége. Ebben nem számít bele a garázs és a nem lakás céljára készült melléképületek. A problémát az jelenti, hogy még a 70-es, 80-as években sem vették komolyan az emberek az új rendelkezéseket, hanem mindenféle bejelentés és engedély nélkül építettek hozzá a meglévő házaikhoz. Hogy ez az ingatlanok hány százalékát érinti, azt éppen az illegális voltok miatt pontosan senki nem tudja megmondani. Volt olyan ingatlanos, aki ezt 40-50%-ra becsülte, de olyan is, aki 80 fölé. Lényeg, hogy az engedély nélkül épített rész nemhogy nem növeli egy ház értékét, de még jelentősen csökkenti is azt. Ugyanis Damoklész kardjaként mindig ott lebeg a tulajdonos feje fölött a lehetőség, hogy bármikor kaphat emiatt egy jelentős büntetést, de akár el is bontathatják az illegálisan felhúzott részt. Gyakran találkozhatsz olyan hirdetésekkel, amikor egy ház a képek alapján nyilvánvalóan jóval nagyobb a leírásban szereplő méretnél. Ennek az az oka, hogy a hirdetésekben kizárólag a földhivatali bejegyzés szerinti méretet szokták feltüntetni, nem pedig a valósat. Ez a mi esetünkben azt jelentette, hogy a házat 49 négyzetméteresként hirdették, miközben a valóságban ennek közel a duplája volt. Ha egy ház részben vagy egészben 1951 után épült, és a jelenlegi valós mérete meghaladja a telekméret 25%-át, akkor esély sincs a későbbi engedélyeztetésre, tehát ilyet nem is érdemes megvenni. Ha még így is belefér a méretkorlátba, akkor két lehetőséged van. Az egyik, hogy megkéred az eladót, hogy legalizálja a problémás részt.
Ezzel az a baj, hogyha ezt megteszi, valószínűleg már az eladási ár is jelentősen, akár több 10 000 euróval fog növekedni. A másik opció, hogy bevállalod annak a kockázatát, hogy esetleg elutasítják a kérelmedet, és így veszed meg a házat, igaz, ebben az esetben a piaci értéknél kedvezőbb áron juthatsz hozzá. Itt megint csak a saját esetünket hozom fel példának. A 79 négyzetméteres telken álló hivatalosan 49 négyzetméteres házhoz és a szomszédos üresen álló 800 négyzetméteres telekhez összesen 30 000 euróért jutottunk hozzá. A háznak közel a fele épült engedély nélkül, vagyis a kisebbik telek teljesen be lett építve. Az ingatlanos szerint, ha minden papírja rendben lett volna, nagyjából ennek az árnak a dupláját kellett volna fizetnünk érte. Mivel a túlépítettség miatt esélyünk sem lett volna a legalizálásra, ezért megbíztuk a jogi képviselőnket, hogy vonassa össze a két telket. Így a 880 négyzetméteres telken álló 80 négyzetméteres ház már kényelmesen belefér a 25%-os limitbe. Az egész procedúra egyébként nagyjából 6 000 euróba került volna. Ebből 1000 az összevonás, a többi a legalizálás költsége. Kell egy földmérő, aki meghatározza a jelenlegi ház pontos helyét. Ezen kívül meg kell bízni egy építészt, aki megcsinálja a már álló ház tervrajzait, és végigviszi ugyanazt a folyamatot, mintha most kezdődne csak az építkezés a nulláról. Ezen felül mindenféle illetéket is fizetni kell. Korábban említettem, hogy a jogi képviselőnk megtakarított nekünk nagyjából 5000 eurót. Ezt úgy sikerült elérnie, hogy nem csak a földhivataltól, hanem önszorgalomból a helyi önkormányzattól is kikérte a házunk iratait. Ekkor derült ki, hogy az utóbbinál a ház egyáltalán nem is szerepel a papírokban. Innentől kezdve elfogadták úgy, mintha az egész 1951 előtt épült volna, tehát automatikusan, ráadásul ingyen megkaptuk a fennmaradási engedélyt, vagyis megúsztuk az összes további papírmunkát és az ezzel járó költségeket. Hangsúlyoznám, egyrészt óriási szerencsénk volt, másrészt mi a bizonytalan kimenetel tudatában vettük meg így a házat. Vagyis bekalkuláltuk, hogy ha elutasítják a kérelmünket, bonthatjuk le a félházat. Én azt tanácsolom, hogy alaposan gondold át te is, hogy az alacsonyabb árért cserébe szeretnéd-e vállalni a kockázatos kimenetelű engedélyezési procedúrát. Ha nem, akkor válasz inkább olyan ingatlant, aminek teljesen rendben vannak a papírjai. Attól nem kell tartanod, hogy esetleg tudtodon kívül veszel meg egy ilyen engedély nélkül épült házat. Az ingatlanos ugyanis erre a veszélyre nyomatékosan fel fogja hívni a figyelmedet, és a szerződésbe is belekerül egy passzus, miszerint kijelentett, hogy tudomásod van a problémás helyzetről. Ha ez esetleg valahogy mégis kimaradna a szerződésből, akkor azért az eladót terheli a felelősség, nem pedig a vevőt, vagyis visszaszáll rá a legalizálás feladata és annak minden költsége. Eltérés a magyar szabályoktól, hogy Portugáliában, amennyiben ingatlanügynökön keresztül veszel házat, az adásvételhez nincs szükség ügyvédre. A szerződést az ingatlanos készíti el, mégpedig ugyanúgy egyformán képviselve mindkét fél érdekeit, mint ahogy azt itthon az ügyvéd teszi. Most gondolhatnád, hogy ez milyen jó, mert akkor neked csak a vételárat kell kicsengetned. Sajnos ez nem teljesen igaz. Az ingatlanos ugyanúgy díjat számít fel a szerződés elkészítéséért, igaz kicsit kevesebbet, mint a mi ügyvédeink. Ezen kívül van illeték és közjegyzői díj is, és minden azonnal fizetendő. Ezeknek a kiszámolási módja meglehetősen bonyolult. Miután 10 perce magyarázták nekem, mondtam, hogy fejezzük ezt be, és inkább nézzünk két konkrét példát. Szóval mi a 30 000-es vételár után tokkal vonóval 1500 eurót fizettünk. Egy 100 000 eurós tranzakció után pedig 2550 euró lett volna a 3 tétel együtt. A vásárlás végeztével sem érnek véget a költségek, ugyanis az Azori-szigeteken van ingatlanadó is. Ennek mértéke az ingatlan becsült értékének a 0,3%-a évente, vagyis egy 100 000 eurós ház után évi 300 euró adót is fizetni kell. Egyébként ingatlanadó egész Portugáliában van, és a mértéke 0,3 és 0,8% között változik régiónként. Ha a teljes összeg nem áll rendelkezésedre a kiszemelt ház megvásárlásához, ugyanúgy vehetsz fel jelzáloghitelt, mint itthon.
A minimális önrész külföldiek esetében 30%, a maximális futamidő pedig 80 év mínusz az életkorod. Vagyis ha a vásárlás pillanatában mondjuk 30 éves vagy, akár 50 éves futamidőre is kaphatsz hitelt. A kamat banktól és kockázattól függően általában 3 és 4% között szokott lenni. A hitelfelvételhez 3 dologra lesz szükséged. A korábban már említett NIF számra, vagyis a portugál adószámra, egy igazolványra, ami lehet személyi vagy útlevél, és egy jövedelemigazolásra. Természetesen ez utóbbihoz csatolni kell egy hitelesített portugál fordítást is. Ha kinéztél magadnak egy megfelelőnek tűnő ingatlant, azt tanácsolom, hogy ne a hirdetőt hív fel első körben, hanem válasz magadnak egy olyan helyi ügynökséget, amelyiknek van tapasztalata a külföldi ügyfelekkel. Ugyanis nem mindegyik ingatlan iroda tudja, hogy kell pontosan eljárnia egy nem helyi vevővel. Az pedig nem szerencsés, ha az ő tudatlanságuk miatt esetleg neked lesznek később felesleges kiadásaid vagy kellemetlenségeid. A szigeteken, és feltételezem Portugália többi részén is bevett gyakorlat, hogy az ügynökségek lekérik egymástól az eladó ingatlanokat. Bár biztos van több is, én Terceira szigetén 2 olyan ügynökséget találtam, amelyik maximálisan képben van a külföldi vevőkkel kapcsolatos ügyintézés terén. Az egyik Mario Vieira ügynöksége, a másik pedig egy Picaporte nevű ingatlaniroda. Ez utóbbi egyébként nem csak Terceira szigetén, hanem a többi szigeten is tud segíteni. Mindkettőnek 20 éves tapasztalata van, elfogadhatóan beszélnek angolul, és mindkettő Angra do Heroísmo belvárosában található. Őket egyébként megbízhatod azzal is, hogy az általad megadott paraméterekkel segítsenek megkeresni a számodra legmegfelelőbb ingatlant. Ha a korábban említett 3 lépést kint már megtetted, minden mást akár otthonról, a kedvenc karosszékedből is intézhetsz. Ha kéred, az ingatlanügynök személyesen elmegy a kiválasztott ingatlanba, és egy videóhívás keretében végigmutogat mindent. Ha pedig rábólintasz, a megbízott jogi képviselőd lép akcióba, és szaladgál a továbbiakban helyetted. Neked már csak annyi dolgod marad, hogy szorgalmasan utalgatod a pénzt kifelé. Ha a szigeteken renoválandó házat vásárolnál, akkor arról a következőket érdemes tudni. A belső felújításhoz nem kell semmilyen engedély, a ház belső részén azt és úgy építesz át, ahogy neked szimpatikus. A külső felújításhoz pedig akkor szükséges engedély beszerzése, ha azzal megváltozik a homlokzat képe. Vagyis például egy ablak megnagyobbítása vagy egy új létrehozása már engedélyköteles, de az átfestés vagy az eredeti forma megváltoztatása nélküli tetőcsere nem. Ha generálkivitelezőt bízol meg a munkálatokkal, akkor ő a szükséges engedélyeket is beszerzi, tehát akkor neked már ezzel sem kell foglalkoznod. Kicsit aggódtam, hogy kis szigetről lévén szó problémás lesz a megfelelő építőanyagok és burkolatok beszerzése. Kellemes meglepetés volt, hogy ott ugyanolyan hatalmas választékban kapható minden, mint itthon. Ha esetleg valami még sincs raktáron, pár hét alatt azt is beszerzik Lisszabonból. Az építőanyagárak is nagyjából hasonlóak, mint nálunk. Viszont ez a bútorokra már nem igaz. Legalábbis mi csak drágább kategóriába tartozó design bútorokat árusító üzleteket találtunk Terceirán. Ha neked ennek ellenére megfelelne a 800 eurós étkezőasztal helyett a 200 eurós is, akkor természetesen erre is van megoldás. A helyiek azt szokták csinálni, hogy valamelyik nagy szárazföldön lévő áruházból online megrendelik a bútorokat, amit pár hét alatt hajóval le is szállítanak bármelyik szigetre. Például a lisszaboni IKEA-ból 150 kilóig 85 euró a szállítás, de még a 300 kiló feletti áru után is legfeljebb 185-öt kell fizetni. A szigeteken leginkább annak éri meg ingatlant venni, aki ott évente húzamosabb időt szeretne eltölteni. Fél év kintartózkodás után kérhető a rezidens státusz is, ami számos előnnyel jár. Például kedvezőbb adózás és olcsóbb utazás. A helyiek a szigetek között féláron utazhatnak repülővel és hajóval, de a szárazföldre vagy Madeirára is olcsóbban vehetik meg a jegyet, mint a többi földi halandó.
A kiköltözést vagy a részleges kiköltözést én elsősorban azoknak ajánlanám, akik itthon passzív jövedelemmel rendelkeznek. Például nyugdíjasoknak, vagy akiknek kiadott ingatlanból származik a bevétele. A digitális nomádoknak, akik bárhonnan tudnak dolgozni, szintén jó választás lehet az Azori-szigetek. Rengeteg pénzt lehet spórolni, ha valaki megteheti, hogy a teleket ott töltse. Mint ahogy a korábbi videóimban is mondtam, az élet ott semmivel sem drágább, mint itthon. Ha ehhez hozzáveszed, hogy ott nem fog jönni a horror gázszámla, mert nem kell fűteni, nincs szükség se téligumira, se hótaposó csizmára, akkor pedig összességében jóval kedvezőbb áron húzhatod ki ott a telet, mint Magyarországon. Nem is beszélve arról, hogy nagyon nem mindegy, hogy amikor reggel kinézel az ablakodon, akkor a kopaszfákat és a latyakban csúszkáló kocsikat látod magad előtt, vagy a csodálatos zöld tájat és az óceánt. Ha befektetésben gondolkodsz, szintén jó ötlet lehet a portugál ingatlanvásárlás. Az elmúlt 10 évben 130%-kal emelkedtek ott az árak. Bár ez közel megegyezik az itthoni adatokkal, ha ezt hozzáveszed, hogy a forint ez idő alatt 30%-ot gyengült az euróhoz képest, akkor a növekedés forintban mérve már 3-szoros. Ha hosszú távra szeretnéd kiadni a házat, a ház értékéhez viszonyítva egy kicsivel magasabb bérleti díjra számíthatsz, mint itthon. Ez azt jelenti, hogy egy átlagos családi ház bérleti díja havi 500 és 1000 euró között szokott lenni. Ennél is nagyobb összeget kereshetsz, ha apartmanházként hasznosítod a lakásodat, bár ennek sokkal szigorúbbak a feltételei, mint itthon. Vannak olyan cégek, amelyek arra szakosodtak, hogy működtetik helyetted az apartmanodat, tehát neked nem kell ehhez személyesen ott lenned. Én személy szerint nagyon örülnék neki, ha a szigeteken kialakulna egy jó kis magyar közösség. Aki hozzám hasonlóan élt már hosszabb, rövidebb ideig külföldön, biztosan tudja, hogy mennyire jó néha magyarul beszélgetni másokkal. Ráadásul én azt tapasztaltam, hogy külföldön még azok a magyarok is összetartóvá válnak, akikre itthon ez a tulajdonság egyáltalán nem jellemző. Ebben a videóban igyekeztem minden olyan infót összegyűjteni, ami szükséges lehet egy Azori-szigeteki ingatlanvásárlás során. Azonban a végtelenségig sem akartam ezt a filmet nyújtani, ezért van még jó pár olyan kevésbé fontos részlet, amire nem tértem ki. Ha lenne bármilyen további kérdésed, szívesen állok rendelkezésedre a Gazdaságos Utazó Facebook oldalon, vagy akár e-mailben is, de a kommentben feltett kérdésekre is igyekszem mindig válaszolni. Ha tetszett ez a videó és még nem tetted meg, kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, és hozd meg másokkal is a Facebookon. Segítségedet tényleg nagyon köszönöm. Köszönöm a figyelmedet!